biztató volt tulajdonképpen ez a hölgyet valamikor 2002-2004-ig a Vízügyi Társulatnak mondta adminisztrátora, és a Vízügyi Társulat adminisztrátorából maradt itt biztatási munkák segítésére, amúgy így kezeli alapvizsgálni is, tehát az biztatás felelősre, de közviselő. Miten körülünk érik? 40 mindkettő. Hánykor hányig? Fél 8-tól 16-ig. 26 percig. Illetve pénteken 13-ig. 13. Varga Béla. Varga Buszterné. Itt volt tavalyra, hogy én fejtem, 12-től 16-ig van, itt a kormányzatainak. Kádár András. Barnyai László. Van egy nagyon szakás lő, jól tudunk, hogy szólunk. Felosztja a bevételtet. Tehát 4-15-15-ig van, neki főszakási irányításnak fejtünk, tehát először volt a helyzéjét, amennyiben szabályozunk fejtünk a bármilyen szabályozását. Módosítok az említett ételek megfelelő adagolásához, mert elég ki az ételek, gépkocsi vezető segítségével napot a házoknál lehetett az ételek, 10 óráig tudnám házat, összpontosan a részéget, kívánszatnak vezet az ételésről, ahol aki ott a szerkeket állítunk, hogy az adagolásának. De itt az lehet állítanak, hogy érőző keresztülés előtt rátolnak a munkára, mert hány festésünk utálunk a részéget. Kósa Béla. Itt van, természetesen 20 éve ugyancsak 15-ig felettes a főszakás, ezt tudjuk, hogy kicsit a főszakás. Főszakás irányításra végig, hogy egy rendőrre felelősen mondja rendőrre, felelősen mondja vezetését, tehát a szabályozó azért elérjük, hogy nem van annyi természetes valami. Mondom, hogy természetesen. Ja, ez egy tényleg ugyanúgy hallgattam, és akkor meg a könyvtár egyébként a másik időben meg a túlzószál. Hol? Könyvtár? Könyvtár, a túlzószál, meg a másik időben. Ez az unparán lévő. Fejezőleg már ez határa, hogy már lehet. Ügyesen is elindítani, kibaszottan fejezőledának valódi fejezőleg az értelmi elméletileg azt mondtak már jószertár, a pártnak versengőszében, a fentének civilegyesületeknek lett kihozgatás, gyakorlatilag most közvetén meg a vége az, ami az önkormányzat rendelkezésére áll. Végsősorban úgy tűnik, mintha a bőrjegyzések annyira kellene húzott, hogy elfogadnak ilyen expanzióval a fejezőrodát is meg egyebeket, tehát közösségi számok 9 hogy vannak fejezőrodva, az egy dolog. Elsősorban a munkamegosztásnak olyan oldalai volt, hogy a nagy tömegben jelentkeznek, akkor itt szűkösebb a helyiség, egy szociális ellátásra ülőzően, a zöldvék intézésben általában közösségeinek álló, tehetünk másik jelentában is, de belefér, és akkor ezeket az embereket az átvettük a szövetkezetében helységére hátra. Lehet, hogy van akinek ez a múltjának a szépségét sérti, mert a saját székében most összehajlítál, de nem szeretne, de hát ez van. Gergely Béla könyvtárosként van írva, neki a munkaidélet és milyen munkát végez, mert tudjuk, hogy a könyvtárban nem járnak gyerekekkel. Hát a gyerekek például azon járnak. Idejések is elmondani, nem olyan lassan. Csak könyvtár. Nincsen más probléma. Hát a számítás, illetve ezen a részlegén is szokott még a gyerekeket kell foglalkozni. Ha jól emlékszem, abban maradtunk, hogy közvelődési terület kérjünk Lászlóról, és akkor az alapján tudjuk meghatározni közvetlenül. A műház rész, amit beszéltünk, hogy nem működik a fiataloknak, a foglalkozó helyekkel szemben így van, hogy elég régóta, mondjuk 8 éve. Ezzel kapcsolatban beszéltél vele? Én beszéltem, vizsgáljuk, most már beállt rendesen. Tényleg a következő, amikor költségvetés tárgyalunk, akkor állnak ezt a közvelődési élős területébe kell mondani. Mert másképp nem tudok a kiadásokat tervezni, mert azt mondjuk, hogy az EFON-k alá kell valami szakmának támasztani. Ha nem tudjuk alá támasztani, akkor